Sziasztok, vagyok, és itt a Dungeons 4 második része. Az előző részben beláttam ebbe a negyedik részbe is, a Dungeon szériából. Meglepően ez is tudott eddig újdonságokat mutatni, mint a három frakció kapcsolatban, azaz az orkokkal, a démonokkal és a élőutakkal. A történetünk egy kicsit változott, ugye, hogy a gonosz így megsemmisült, véletlenül, az csettintéssel, és akkor most kell keresni neki egy új testet. De a trailerből ítélve, ugye szerintem ezt mindenki tudja, hogy valószínűleg egy ilyen ork babybe fog költözni ez a gonosz. Na, de folytassuk a történetünket. Szóval most bosszút kell állni Kingstonon, amiért ugye bebörtönözte Itáliát, őt utána megyünk. Szóval unicornosak lesznek, gyárfek. Az achievement abból áll, hogy Itáliát minimum 3-as szintre kell húzni, és az unicornist 30 perc alatt kell megoldani. És kapok egy új skillt is, ami tud, hogy 50%-kal kevesebb evilness-t kell felhasználnom Itáliának a képességére. De az a feltétel hozzá, hogy Tristannak nem engedhetjük, hogy 3-nál több épületet felhúzzon. Equip Thalia Maximum Faction Level. Ó, hogy így rendesen fel kell szerelni Itáliát. És jelenleg csak ez van. 100%-kal több XP-t kap. Hát, ja. És akkor még itt ki is választhatom akár a skint is, de maradok az alapnál. Free at last! This traveling in a cage through the overworld really made me miss that musty, stuffy dungeon air. What exciting scent is that rising to my nose? Is it... Ah! Okay, which one of you little snots did that? While Talia was more or less enjoying her Van new egy kis freedom, takony her odafingot. stepbrother Tristan was roaming the overworld with his entourage. The next stone was bound to be around here somewhere, but I'm having a hard time finding my way around this foul place. Men, we will set up camp here and drive the darkness from this place. Tristan, again? Ugh, I've really seen about enough of these relatives lately. It feels like Thanksgiving and Christmas happening back to back. And then he even dares to rid the area here of its stylish greys. Just you wait. I'll make you pay for everything. But before Tanya could arrange a reunion with her stepbrother, it was urgently necessary for her to raise a powerful army. However, the underground was infested with spiders who called it their home. In addition, some particularly hard layers of stone stretched through the underground. In order to dig through these layers of stone, the research-addicted evil first had to research better tools for its little snots. But this required a fair amount of evilness. One could gain a particularly great amount of evilness by defeating a good being. Like this unicorn, for example, which, by chance of course, and completely in tune with the context of the world, currently resided here. Kill the unicorn for an extra portion of evilness. Sounds like a great way to start the day. Ó, mennyi szöveg, mennyi szöveg. Szóval, lényegében Táliának nagyon hiányzott a dungeon illata, ez a gonosz, büdös dungeon illat, és Tristan közben ott fent bókolászik és keres valamilyen követ, és akkor ilyen épületeket húz fel, tehát ezt nem szabad hagyni neki, hogy felhúzza. Aztán van itt ilyen pókfészek, amit érdemes lenne kiszednünk, de csak úgy tudunk odájutni, hogy kifejlesztjük a kis taknyoknak a kőkiszedést, mondtam az előző pályán is, hogy azt érdemes kihúzni.
csak az sok gonoszság is kell. És 750-et kapok, hogyha megölöm azt az unikornist. Úgyhogy minél hamarabb le kell számolnom bele. Szerintem talentokból nincsenek újak. De van aréna. Ez eddig nem volt. Na tehát itt harcolhatnak egymás ellen az egységek. Úgy gondoltam, nem is szaragszok, már az elején letámadom. Kezdő csapattal. Ahogy Táliának van képesség is, hogy a Dungeon Hearthoz tudja teleportálni az egységét. Vészhelyzet esetére, hogyha esetleg nincsen varázslat. Olyan, amit külön írja a spelleket is. Aha. Legalább gyorsan fejlődnek. Na, már level 3-as is lett Talia. Olyan cuki, hogy belehalok! Akkor jöjjük meg Bastaliont. You are the prettiest pony. Go, creatures! Throw yourselves into the fray! Break his legs! Pluck out his nose hair! Mennyi le van? 7500. Jó sok. Now what's going on? Why is the earth starting to shake? Volcanic eruption? Teen band concert or what? Whatever it was, the tremors had shaken some things up in the underground. Numerous spiders woke up from their sleep and became active and hungry. Great! Spiders again! Nobody here ever thinks about the people with arachnophobia. Well then, forward! Prepare the dungeon, defend the traps, and oil the creatures. Or the other way around. The defending evil would be well advised to have its horde creatures level up faster in an arena and to assign creatures to the guard room to keep an eye out for enemies. Lényegben akkor még több ilyen pókfészek kelt. Na mindjárt meghal a cukikorn is. Nem is remélem. Ennek kell ezzel foglalkozni. Unearthed in the dungeon. I sure showed him. Wonderful evilness. The violent evil had had its armies destroy the good being. The evilness it had captured allowed it to now effortlessly research improved tools for its little snots. Új szobánk ez a guard room még. Ez igazából arra van, hogy az egységek itt állomásoznak. A benne lévő egységnek nagyobb a védelmük, az attack speedjük. Tehát ez ilyen őrző szoba, tökéletes arra, hogyha védeni akarnánk egy bizonyos pozíciót. Arra kell figyelnünk a pályán, hogy sok pókfészek van. Itt a minimapon, hát itt van egy itt, tehát az alap 3 pókfészeken kívül, hogy 3 plusz van. Ezektől érdemes minél hamarabb megszabadulni. A pálya maga, ami nem nehéz, szerintem, hogyha rájönk a trükkére. Tehát az achievementeket elég egyszer unlockolni, mint ahogy én is csináltam. Én aztán újra indítottam, mert fél óra alatt most lehet, hogy nem fogom tudni leszedni, nem kell rusholni. Mindenesetre megoldottam. Szóval igen, ez az új skillt csak úgy kapjuk meg, hogyha 3-nál több ilyen épülete nem lehet Tristannak. És az a szerencse, hogy úgy csinálja, hogy itt a felső részben oda húz 3 épületet. A negyediket azt garantáltan innen lentről fogja elindítani. Tehát, hogyha még nem is fejlesztettük ki a kis taknyoknak a 3. szintjét, hogy ugye el tudjunk bányászni ide a másik részre, akkor is meg tudjuk akadályozni, hogy a negyediket felépítse mindenképpen. És én amúgy azt csináltam, hogy ezeket leszedegettem, mindig folyamatosan onnan jött, és így gyűjtöttem egy csomó ilyen evilness-t, és így szépen fejleszgettem magamat, aztán kiírtottam a pókfészkeket, és így meg vagyok, szóval... The watchful evil had erected a guard room.
Creatures could be posted there to keep an És eye van out két for ilyen enemies. Vein of Diamonds, a végtelen aranyos helyszín. Meg amúgy új talentokból, hogy néztem, van például, hogy a hordát már 5-ös szinten is lehet fejleszteni, tehát még több creature. Van ez az aréna, ami hát így néz ki. Hol van már? Itt. Hát ide jönnek gyúrni az ecseek, hogy még keményebben legyenek. Mondva, hogy ezek mindig támadnak. És új talentokból még, hát ezek is megkaptak 4-es, 5-ös szintűeket. Hát érdemes kifejezteni, most nem fogom egyesével mindig mondani, hogy mi mit tud. My brothers! In your eyes I see the same fear that would lead me to despair. The day may come when the courage of true heroes is extinguished. When we abandon our companions and all bonds of friendship are broken. I wish I could stay with you, but I must continue to pursue the quest. We shall meet again. With these words, Kedves. Tristan made good his escape. What? That coward! Come back here, you miserable little runt, so I can get back at you for the days upon days of excruciating rides in a cage! Tali nagyon berégyelt. Onwards, men! Build a new camp! Szóval, ja. Ez megint elmenekült. Szakásához. The hero's camp was not only doomed, it had already... Talia and the cunning evil had done it. The hero's camps lay in ruins. You got that right, Tristan! Come out, wherever you are! It's like that time I turned 8, except this time you're the piñata. Tristan? Where are you? In her destructive frenzy, Talia had forgotten about Tristan's somewhat precipitous departure. Right, that freaking coward! Oh, I was so busy beating the crap out of heroes that I totally missed it. Whatever. I have to look at this ominous council of little snots anyway. I guess my revenge will have to wait. Postponed, but not abandoned. Hát jó. És akkor is értem az új skillt, nagyon jó. Hát Talia berégyelt, hogy nem tudta elkapni Tristan már megint. Úgyhogy megint elmenekült és továbbra is üldözni fogja. Heroes Gorge, only one small city of heroes, stood in Talia's way, keeping her from finally climbing the mountain to the Council of Little Snots. Heroes Gorge would have to fall. Hát akkor már csak egy kisebb város áll az utamba, hogy elérjem ezt a taknyok tanácsát. Nézzük, hogy milyen achievementek vannak. Szóval ezzel a Magic tehát a varázs toronnyal 60 hős kell megölnöm. És hát gondolom lesznek ilyen áruk. Egy árut se szabad beengedni. Ó, és az új képesség minden démon milyen fejlesztés 15%-kal kevesebb aranyba és gonoszságba kerül. Tetszenek ezek a skillek. Talia had left a trail of devastation on her way to the Council of Little Snots. Now, only the city of Heroes Gorge stood between her and her path to the peak. Excellent. So they call it Heroes Gorge. I think I'll rename it Heroes Grave when I'm done Heroes with Grave. it. Forward, creatures! Time to... Then, out of nowhere, Tristan appeared, just as if he were Oh, following a bad script. A bad script would be ashamed of this crummy story. Men! This place must be protected. Stand firm and light the beacons. Oh yes, and activate the magic tower. Szóval ez a varázstorony. Hey, that's not fair! Treachery, cheating!
Powered by the mana ray from the magic tower, Hero's Gorge was now protected by a magic shield, impenetrable to evil's creatures. The sharp-witted evil set to work on a plan. It had to take control of the tower. Maybe that would not only bring down the shield, but could also be used for something else. Sounds like a brilliant plan. Forward, creatures! Oh, don't smash that thing. Capture it and get me the deeds to it. The infernal evil already had some more experienced demonic creatures at its disposal. A chamber of relaxation would have to be built to prevent them from becoming unhappy. Chamber of relaxation? Lazy sods. The things you do for your subordinates. Szóval, lényegében ez a város így be van burkolva, és a semmiből bukkant Tristan, már megint, de megint az lesz, hogy szépen elpusztít a várost, ő meg elmenekül valamilyen csata folytán, és ahogy az lesz az egész kampányban, hogy Tristan bejön, beszól, elmenekül, bejön, beszól, elmenekül, ennyi. Szóval el kell foglalnom azt a tornyot, hogy nem elég, hogy megszüntessem a burkot a város körül, hanem még a gonosz erőkre is használjam. Aztán most kaptam akkor egy új épületet, ez a Chamber of Relaxation. Tehát ide jöhetnek a démonok egy fürdőt venni, csak úgy mint a Dungeons 3-ban, ott is volt ilyen. És kapunk 100 gonoszságpontot, hogyha ezt megcsináljuk. 200 gonoszságpont, hogyha elfoglaljuk a magasság, a varázstornyot, és 150 kell, hogy meg kell találni a Rated Dungeon bejáratot, ami valószínűleg ez lesz, nem hiába van itt jelölve. Ja, igen, annyit elfelejtettem mondani az előző pályával kapcsolatban, hogy a pókoknál is vannak ilyen epic pókok, tehát az a ilyen arany ikon, ami sokkal nehezebb pók, és ahogy észrevettem így a játék során, hogy ahogy egyre jobban telik az idő, már szinte nem is marad normál hős, csak hát egyre több ilyen epic hős van. You, the mana-hoarding evil's little snots, had unearthed the Manivore. These beings were known for consuming mana. As if that were not disturbing enough, they also became more powerful or even reproduced in the process. It made sense to secure the Arcanian world. One Manivore had eaten so much mana that it had evolved into a large, much stronger Manivore. Tehát vannak ezek az új szörnyek, ezek a manavorok, akik így a manát zabálják. Talia, are you even still out there? It's so mind-numbingly dull here. You'd almost think you'd be giving your lecture on the growth of shamrocks again. I'll grow shamrocks on your grave. Shamrocks? Szóval, ja, ezek az új szörnyek, ezek a manavorok. Hát itt kiástam a fészküket, de még biztos lesz pár. Arra figyeljünk, ó, ott is van. Szóval zabálják, és egyre erősebbek lesznek. Ajjaj. Ez nem tetszik. Most nézd, hogy van Increased Attack on all creatures. Ó, hogy van egy olyan új képességem. És ahogy ásogattam, mert most át akarok jutni ehhez a varázstoronyhoz, még ilyen fészek is van, hogy ilyen lávos árkányok vagy mik. Ja nem, ezek tűzelementálok. Bocsánat. És ebben is van fejlettebb változat. Itt látszik az ikon mellette, még ilyen kék. Arra kell nagyon figyelnem úgy erre a Manavorba. Ez, hát kegyetlenebb. Tehát szerintem mondjuk ez a legkegyetlenebb egység így a neutrál egység így a játékban. Csak azért, mert ez a Manavor olyan, hogy amint megjelenik, tehát amint kibányáztuk, öljük meg azonnal. Ez a Manavor, ez nem elég, hogy így folyamatosan zabálja a manát, egyre erősebb lesz, ilyen 5-ös szintű, meg 6-os szintű, de hogyha eleget zabál, így ketté osztódik, és akkor ketten kezdenek el zabálni, és így tovább, tehát folyamatosan szavarodnak, és egyre erősebbek lesznek, és a végén meg a fényköz kapunk, hogy baszki, ezt nem fogja tudni megölni, mert annyira telzabálta magát.
Szóval, amint Mana Warba ütközünk, akkor iktassuk ki. Mana Warba főleg itt ezen a részen ütközhetünk, ahol sok mana van, meg itt is. Tehát ahol látjuk, hogy ilyen manát lehet bányászni, ott egyből szedjük ki. Aztán még annyi, hogy erre jöttük, és eljöttem, és akkor ilyen opcionális küldetés volt, hogy innen ki kellett szabadítani 3 darab succubust. Jó is jött, mert az is plusz egység legalább. Plusz itt van egy ilyen végtelen forrás is, meg itt is van rengeteg mana. És itt van egy gyerekje, de végre, hogy van egy gyerekje, ami azt tudja, hogy Port Potion, the creature's maximum life energy increased by 1%, szóval ja, ez mondhatni egy reliknek számít. Ami olyan, hogy ott egy pottyantós budi. Aztán új épületünk, ez a Chamber of Relaxation. Igen, amúgy amit elkezdjük a pályát, rakjuk ki. Tehát amit kezdünk 150 mi az? Evilness, azt a vagy mi ez a Chamber of Relaxation-re használjuk, mert hamar elkezdenek majd sztrájkolni a démonok, hogy mi az, hogy nem tudnak pihenni. És akkor már bukjuk ugye a különleges mi az a képesség megszerzést, ezt. Mert az a lényeg, hogy nem szabad hagyni, hogy sztrájkoljanak. De ugye úgy ide jönnek, aztán ott fürdenek szépen a manában. Sized creeps roaming around everywhere in the underground. One of those basil trogs wanders into their kingdom one day and drives them off, and suddenly they're everywhere. And all because they wanted to dig up some mithril for their little friends or something like that. Whatever. Hurt them, beat them, make little clay basil trogs and bash them with those. Ez nem olyan, hogy szétszedem Tália. Úgy, hát igen. Hogy így errefele egyenesen ástam, itt ugye volt jó pár Mana War szintén, és így belecsöppentem egy törpe királyságba. Úgyhogy ezt ki kell füstölnöm, hogy eljuthassak a toronyhoz. Ez legalább plusz XP úgy vagyok vele, meg azért jó sok evil ezt a törpöknek, és itt volt egy végtelen aranya. És az meg semmi, mert hogyha erre eljövünk, itt találtunk még újabb relikeket. Azt mondja, hogy creature makes all targets hits, azt a mindent. Vannak itt szép relikek. Random resource of death, aha. Hát, ezt amúgy érdemes így kitalálni, melyik egységre érdemes rakni. Ez például szerintem egy démonra érdemes, ezt mondjuk egy undeadre, mert ugye ha meghal, akkor legalább dob némi nyersanyagot, ezt meg mondjuk egy orkra. Most megpróbálom elfoglalni ezt a tornyot, legalább egyszer kell csak ezt is. Érdemes talán minél hamarabb felszabadítani ezt a helyet, mert itt 3 tábor is van, meg jó sok egység is jön, tehát az a legrosszabb. Basszus, lehet, hogy ez nem is fog menni elsőre. Se baj, majd újjelebnek. Szóval az a legrosszabb, hogy itt van Mana War, ilyen tűzelementál fészek is, pókfészek is. Hogyha mindegyikbe egyszer beleütközünk, esélytelen. Nincs az Isten, hogy meg tudnánk oldani. Plusz így két oldalot kapjuk a támadás, hogyha felfedezzük a törpék falvát, mert ugye innen is jön, meg innen is jön állandóan támadás. Szóval, ja, rengeteg helyre kell figyelnünk. The conquering eagle had taken the magic tower. With a few skillful tweaks, this was converted into a powerful weapon, capable of taking areas of the map under fire. Just what I need. With this, we'll destroy Balderon. I mean, Hero's Gorge, of course. Go ahead, lock and load,
and then we'll throw some pies at them. Men, I see the fear in your eyes. Evil has taken the tower. If we do not do something, the shield will eventually collapse. Fortunately, Na. the time has not yet Jó van, elég a come to tumából. despair, for there is a Lássuk, hogy mit... solution. Aha. Mana shipments! It seems Hát azt that mondta, Kingston egy had hitel. not been dropped on his head as a baby, as some people claim to be the case with his stepsister. Hey! And so he ensured that, in the future, mana would be shipped overland to the shield. Onwards, comrades! Clear the way for the first shipment! What? What a jerk! Forward, creatures! Stop 'em! Tear 'em apart! Smash 'em! Cut 'em apart with... Na szóval erre a shipmentre értette. Jó, hát én megakadályozom, azon nem újjon. Szóval... Lényegében akkor folyamatosan csökken a pajzsa ennek. Neki már meg kell akadályozni, hogy megjavítsák. Ja, ilyen manából javítják ezt. Nem sokára vége is a mana shieldnek. Annyi, hogy tényleg úgy van, hogy az első körbe egy szállítmány, második körbe két szállítmány, harmadik körben meg 3 szállítmány érkezik. Ez oldalról, ez oldalról, ez oldalról. Amit nagyon tudok tanácsolni, hogy ezt rakjuk ki, az alap spellt, és akkor Betswarm slow kombóval simán ki tudjuk szedni. Nem kell össze-vissza mászkálnunk. Hát, ez már nem fog odaérni, havercsávó. Itt mutatom így. Abban nem lesz elég ölésem az achievementhez. Na, ennek annyi. These mana shipments are easier to destroy than butter. Well, okay, destroying a pound of butter just like that is pretty difficult too. Because you get sick pretty quickly and... Oh, whatever, just break more stuff. The mana shield had been destroyed. Heroes Gorge now lay defenseless before the devastating evil's army. Fine! Come on, creatures, finish them off! No. Knock them out! Throw wax Azért nem újra, mindjárt bevégzem itt. Attól még kiiktatom ezt a maradék karavánt. Végzek már tisztan újabb seregével. Úgy tényleg csak erre kell figyelni, hogy ilyen manavórokba nagyon ütközzünk, mert az nem tud fájni. Basszus, ez az ágyús is jön olyat sebez. De az a baj, túl nagyot. Your little snots have completely mined out a gold vein. Na, ezzel meg vagyunk. Yes, we sure showed that. That was a nice little warm-up. Oh, by the way, did we manage to kill Tristan too? Is he lying around here somewhere? Talia test-speared several of the dead heroes, but there was no sign of Tristan. Apparently, Talia had failed to notice that the latter had already absconded some time ago. That kind of spoils the joy of victory for me, I've got to admit. Of course, this is only the 6th mission. It would probably be a bit too much to ask if the whole thing with Tristan was over now. I could definitely drag out his demise, let me tell you. Believe me, I can be very creative. But enough of that. It's time to finally get to that council of little snots, get a new vessel, and then finally finish off those heroes. Imádom ezeket a szövegeket, párbeszédeket, hogy és meg is lett a passzív, az új skill, az achievement is. Szóval arról beszéltek, hogy hát igen, Tristan már megint elszökött, nyomát vesztettük, és
Nagyon arra, hogy milyen rövid lenne azért ez a játék, hogyha már 6. pályán elkapnák Tristan, nem? The ascent. Tanya set out to reach the mountain summit to meet the venerable Council of Little Snots. But the inhospitable terrain was battered by raging storms and was home to stubborn dwarves. Na, tehát most az időjárás nem fog kedvezni nekünk, meg a törpék fognak az utunkba állni. Azt mondja, az achievement arra jár, hogy a dinamitot arra kell használni, hogy 10 hős megöljek. Expose new unit. Tehát a viharban nem veszhetek el egy egységet sem. Tehát egy kicsit nehezebb achievement lesz ez már. És na jó, a következő képességünk meg 15%-kal kevesebb aranyba és gonoszságba fog kerülni a horda fejlesztés. But the storm, Lady Queen! How are we supposed to work in this storm? Call me later. You can go find the doctor to certainly remove my boot from your arms. That little breeze ain't no storm, you candy asses. Besides, we're looking for Azok a beszólások. so that we can protect you precious little cupcakes from the wind. Now, get a move on. Bring that dynamite over here, and let's get the fireworks started! While the dwarf queen was digging in the mountains, Talia had completed a portion of the climb to the summit. What, pray tell, do you mean portion of the climb? I just did my cardio training for the next 3 years. Is it just me, or do I end up climbing some peak in every damn part of this series? Important things seemed to have a penchant for hiding in remote places, and the Council of Little Snots was no exception. Talia had to reach the mountain peak. The Council of Little Snots could be found there. She would have to gain access to it via the twisted cave system. For this reason, and of course because of the many heroes who kept appearing, it was imperative for her to build a dungeon here. Okay, good idea. Then I can take a short breather. Okay, creatures, you're up. Dig tunnels, find dwarves, and pull out their beards. Húzd meg a szakát. Jó, as long as the storm is... Aha. Jó. Szóval... Jó, hát törpék azok megpróbálnak kiásni valamilyen erekét. A dinamitot használva, de ezek a szövegeket. Meg azt mondja, hogy dolgozzák, különben kereshetsz gyorsan egy doktort, hogy a csizmámat kiműtse a seggedből, úgy segberúglak. Aztán Talia meg hát el van fáradva, hogy megmászta ezt a nagy hegyet, és el kell érnünk egészen odáig, hogy beszéljünk a taknyok tanácsával, és meg kell találni azt a bizonyos erekét, még a törpek előtt, mert ezt tud megvédeni a vihar elől. The voodoo brew was a shamanistic site for the horde. Little Snots could make potions there that could be used much like spells. Ah, and I only hear about this now? Damn, I could have used that thing 5 missions ago. It probably could have been used to corrode my way out of that damn cage. Come on, you little snots. Build a voodoo brew, slap some stuff together, and sell it as an energy drink. Még csel, szóval kaptunk egy új épületet, ezt a Voodoo Brew, ahol a taknyok mindenféle potit tudnak készíteni. Nem is rossz. Hát akkor amúgy az előző pályán tartom, azok nem artifektek, hanem potik. Ezzel meg keményebb potikat tudnak csinálni. Nem is rossz.
Tetszik, hogy így egyre több újabb talentokat kapok. És amúgy az előző pályában már 5-ösre is tudtam ezt húzni a dungeon, de már 6-os is van. Egyre több pont van. Meg itt is 5-ös. Tehát folyamatosan adódnak hozzá a pontok. Én azt tanácsolom, hogy használjuk ki az időt. Tehát 5 percünk van, hogy kihasználjuk a jó időjárást. Aztán 2 percig van ez a rossz időjárás. Rossz időjárásban nem is érdemes felmenni, mert szinte pár másodperc alatt megvannak az egységeink. Szóval ki kell használni és támadni, kiszedni itt a sátrakat, hogy innen szokott jönni ez a ilyen karaván. Érdemes megállítani őket, ha tudjuk. Az a baj, mindig olyan rosszkor jön, tehát mindig pont vihar. Viharban meg egyszer nem tudok kimenni. De sok, nem sokára jön pont 4 perc múlva ez a karaván. De sok ilyen gonoszságot ad, már van ilyen Hammer Tower is. Érdemes, hogy kihasználni ezeket a potikat. Jól tudnak jönni, főleg, hogy így... Jó, mekkora csap ez a Hammer Tower. Ezért jó HP poti, hogyha kéznél van. Erre, hogy szépen dobáljuk, hogyha nincsen varázslatunk, akkor ez is jó tud. És legalább letisztítjuk a terepet. Ó, és akkor most már használtam ezeket? Ez tök menő. Majd hogy is szól az achievement? De szép nagyot fog ez szólni. Na. Jó, ez nagy nehezen, de sikerült eljutnom végre az artefaktért. Wonderful. Once again, I did an excellent job. Move it, you lazy creatures! Bring the artifact to the Vault of Evilness, so that this freezing storm can no longer harm us. És akkor ezt be kell tenni ide. És akkor mostantól a viharban is mászkálhatok. Nem kapok majd sebzést. Kiváló. Arra kell amúgy figyelnünk, hogyha erre az artefaktre is vadászunk, hogy itt rengeteg ilyen pókfészek van. Úgyhogy nagyon oda kell figyelnünk. Meg hát csak úgy fogunk tudni ide kiásni, hogyha a Little Snotot felhúzzuk 3-ra, ahhoz meg sok ilyen evilness kell, amit csak úgy tudunk ugye szerezni, főleg, hogyha ezeket a ilyen dinamitos, vagy mi ez, furgonokat szétverjük. 600-at ad egy. Itt még szerencsére találtam 3 darab ilyen TNT-s hordót, így szerintem ezzel lehet eljutni ide a bosshoz. The rock there looked a little porous. Some dynamite could probably get it out of the way. More rock was destroyed by exploding Működik. dynamite. Na de lássuk, mire képes ez a boss. Van amúgy mindenféle jó potion. Slime Barrier, Horde Strength, Bloodfall Blood God, Baromer Reference, Poisonous Cloud, Poti, Golden Potion. Ez a üres tájlokat aranyát tudja változtatni. Na, mekkora sebet ez? Semmit. Erre már alaposan felkészültem. Ezt már túlélem. Értem, megjelent a törpe királynő. Úgy itt, ahogy jöttem, ezt a tábort is levertem, és itt is volt egy ilyen törpe királyság. Jó, hogyha már megjelent, akkor szét is fogom segít, azért nem jön.
Amúgy még harmadik és harmadjára is megjelent ez a nagy boss. De szerintem ez nem fog. Vagy már talentból is szinte full kifejeztettem magam. Nagyon sokáig elhúztam ezt a pályát. Ez rendesen már laggol a játékban. The storm took its deadly toll among the heroes as well. Brynhilda. Az lenne... Szerintem, hogy ő csak így bossnak számít, hogy ez őrzi. Én nem is látom, hogy mit csinál. I have no idea what is going on! Boy! This is all actually a bit inconvenient right now. We'll postpone our little brawl until later, you maggots! Hát akkor ez is elmenekült. Queen of the Dwarves had made her escape. Apparently the battle had not gone quite to her liking. Coward! Come back here! Huh. Just runs away from a fair man-to-man fight. And by man-to-man, I mean dwarf against an army of vicious, murderous creatures. Treachery! Another storm was brewing. De úgy gondolom, hogy ideje lenne már befejeznem ezt a pályát, túl sokáig szarakodtam. Majd ez a boss szerintem folyamatosan resetelődik. Nem tudom, hogy hány percenként. De már 1250 ad, és ez a max. A harmadik szintje. Már talentból szerintem mindent kihúztam, basszus. Olyan elhúztam ezt a pályát. Had discovered access to the secret council of little snots. However, Talia... Finally, I've reached the thrice-damned mountaintop. But next time, I'll have my creatures build a cable car instead of climbing something like this again. Of course, you could always try to quit smoking and drinking and do more for your fitness. Just a suggestion. Personally, it helped me. And now that I'm training for marathons, I'm... Yeah. Thanks so much for your little prep talk. Could you please write your well-intentioned advice on a piece of paper so I can make a paper aeroplane out of it? Ungrateful wretch. Be that as it may, Tanya had actually made it to the top. There, however, all that awaited her was an inconspicuous stone gate. That's less than impressive. Can't it glow or something? Is the battery dead? Maybe I should smack it with the flat of my hand. Tanya was obviously intellectually out of her depth, trying to decipher this riddle. All she had to do was utter the secret formula. Flattery Dutch. Flattery Dutch. Flattery Dirk. Flattery Dutch? Well, that didn't work. That didn't... very funny, hilarious. They should give you your own TV show for your jokes, you comedian. Yes, thank you. I am waiting for offers. My agent will get in touch. In the meantime, you might want to just press that little button on the side so we can finally get back to business. Stupid button, stupid narrator, stupid council of little snots. No, sikerült elérnem, úgy látszik, az achievementet is. Mi nem halt egy egységem se a viharban. Szerencsémre. Basszus, mennyit szenvedtem ez a pályával. Hú, de ezek a beszólások, a narrátor és Tália közt haláli. Mondja narrátor Táliának, hogy hát többet kéne edzened, nem innod meg cigizned, és akkor talán nem lenne ilyen gondod a hegymászással, és akkor így próbált segíteni neki, hogy kitalálja a jelszó, de nem is volt jelszó, csak szivatta, és akkor mondod, hát nyomd meg azt a gombot, ami kinyitja az ajtót. Ez fantasztikus ez a játék. Annyira imádom ezt a narrátor és Tália közti szidamot mindig.
Talia had finally reached the venerable Council of Little Snots, high upon Mount Snotmore. Végre elkezdtünk a taknyok These tanácsához. wisest of the wise gathered together, and Talia asked them the most pressing question weighing on her mind. Would she herself one day sit on a throne as a ruler? Would she hold the strings of power in a 5th installment of the Dungeons series? Would the overpaid narrator finally shut his mouth? Wait a minute. Talia's stupid questions simply bounced off the wise little snots. The most important question in the room, and for this story, was that of a new vessel for the absolute evil. The wise little snots deliberated. When they finally stepped in front of Talia again, who still hung on to her naive dreams, mumbling, and unlike me has only been with us for 2 installments, the leader of the little snots held a bundle in its hands. Mi az a nap? Inside this bundle was a cute, cuddly, never-before-seen baby little snot. It's crazy the ideas they keep coming up with. The little snot named Gorgu had to absorb the essence of absolute evil in order to serve as an adequate substitute. But apparently the little diaper butt was not yet strong enough to absorb all of the required essence. Talia would first have to train and strengthen Gorgu before he could fully absorb the power of the absolute evil. The big E.T. Talia had caught the young Gorgu's favor. With a little more power, he could quickly become the new absolute evil. But to do so, he would need to be strengthened. Szóval Talia kérdezte a taknyok tanácsát, hogy miket jósolnak, hogy egy kiváló vezető lesz, minden, de vagy az, hogy a narrátor végre valahogy befogja a pofáját, hát nem fogja sajnos, és hát választ kapott a fő kérdésére, hogy hogyan fogja újraéleszteni a gonoszt. És akkor a kezébe dobták ezt a csecsemő orkot, akit Gorgónak hívják, igen, ez egy The Mandalorian reference. Szóval azt kell most csinálni a Taliának, hogy etesse ezt a kis csecsemőt, hogy felnőjön, hogy erőre kapjon, és magába tudja fogadni az újabb gonoszt. És akkor majd ő lesz az uralkodó. Fantasztikus. Na, de innen fogom folytatni a következő részben, úgyhogy akinek tetszett a videó, azzal találkozunk a folytatásban. Addig sziasztok!